Peggy 18. Üdvözlöm a kedves nézőket! Folytatódik a Postal 3 kalandunk, és látható, hogy drága hősünk még a jelmezét mindig nem bírta levedleni, és hát a rinocérosszal történt kalandozása után olyan mély depresszióba zuhant, hogy úgy döntött, hogy megpróbálja megkeresni hűséges kis ölebét, Champot, és mint látható, a kutyaszarba található ilyen reppel nyaklánc arra a... mondjuk úgy arra enged következtetni, hogy a kínaiak környékén található a kutya, és a kínaiakról bizony tudhatjuk, hogy ők szeretik az állatokat úgy, hogy is mondjam, nem csak házi állatként tartani, hanem mint egy ropogtatni való. És hát a hősünk ezt annyira nagyon nem nézte jó szemmel, és hát lement a csatornába megismerkedni az ott található életformákkal, és hát ennek fogunk most a... mi a fő központjába lenni, ugyanis hát most megnézzük, hogy mi folyik idelent. Mint látható, egyelőre nem sok semmi, úgyhogy nem is ne lesz annyira nehéz küzdelmünk. Igen, ez is egy mission, és kb. Ez is 5 percig fog tartani, úgyhogy nagyon kőkemény munkát végeztek újfent az alkotók, de hát na, már hozzászoktunk az elmúlt 15 epizódba azért. És hát látható, hogy itt mindenféle csöves mászkál, úgyhogy hát ezeket nyugodtan bántalmazhatjuk, ők nem nagyon fognak minket. Jaj, na és lassacskán elérkezünk az actionös részhez, ez az a titkos ballang, ahol a kínaiak üzérkednek, és na innentől lesz érdekes a dolog. Ugyanis hát a föld alatt jó az állatokat kínozni, meg megetetni, meg ilyenek, szóval, és hát már látható, hogy jönnek is a kínaiak macsetével. És hát mi meg automata fegyverrel, szóval igen, kemény kihívás lesz ez is. Na. Jaj, Istenkém. Hát itt is amúgy azt a parancsot kaptuk, úgy nagyjából annyi a feladat, hogy kill and destroy. Úgyhogy mehetünk tovább, amíg csak a kínaiak itt vannak előttünk. Amúgy a játékban egy leheletnyi rasszizmus érzékelhető, véleményem szerint, hisz enyhe sztereotípiákkal van teletűzdelve, mint hogy a terroristák arabok, és a hát a csúnya állatkínzó emberek kínaiak, szóval... Jó, mondjuk ennek van valamennyi valóság alapja is, de hát azért nem kéne mindig kiindulni ilyesfajta dolgokból, mert hát tényleg, na, szóval nem mindegyik az. De a játék erősen arra utal, mert itt mindegyik az, szóval, na. És egyre mélyebbre megyünk a barlangba. Hú, micsoda utakat találtak itt majdnem le is ugorhattam volna akár. Ó, és találtam Molotov koktélt, na hát. Sose használtam még, de lehet, hogy majd most se fogom. És sok a kínai, de nem eléggé. Azt mondja, erre kell menni? Nem erre kell menni, vissza kell menni. Igen, egy kisebb labirintus, amit így létrehoznak, és ezt mindig azzal a célra próbálják meg elkövetni ellenünk, hogy hát így tovább tart a játékidő. De hát azért nem végeztek annyira jó munkát. Vagy mégis? Nem, most fölfele kell mennünk a barlangból, jó van. Vagy nem? Nem, innen jöttem, haver, innen jöttem. Azt hiszem, igen. Szó szerint innen jöttem, úgyhogy mehetek is vissza. Na jó van, akkor húzzunk bele. Eddig is több időt vesztegettem már, mint amennyit szerettem volna. Azt mondja, ne, erre jöttem, erre megyek tovább. Akkor igen. Itt balra, igen. És ott van még egy kínai. Jaj, de ver engem. Itt van még egy. Ez is ver engem. Jaj, hogy ezek mennyien vannak. Na, itt van még egy. Ez is megkaptuk. Jó van. És hölgyeim és uraim, elérkeztünk az újabb videóhoz. Nem baj, hogy 82-en lőttek minket, ilyenkor egy videónak kell következnie. És mit látható, hősünk megrökönyödve tapasztalta, hogy bement a barlangba, és egy csomó mankit talált egy ketrecbe.
Nyilván tudományos kísérletet folytatnak az itt található kínai úriemberek, ahol is hajnövesztőszert próbálnak tesztelni a majmokon. És mint látható előkerült a hajókapitány úriemberünk is, aki kisebb-nagyobb összeget próbál átadni a kínaiaknak, vagy nem tudom, valami, nem, ő szerezte be a majmokat a Dél-Amerikába történt utazásai során, és itt van a kis drága kedvencünk Champ, aki hát szokásához híven szereti az embereket így megnyalogatni, megcsócsálni és időnként meg is rágcsálni. Így hát látható, hogy egy kb. 0,1 másodperc alatt végzett ezzel a kínaival is. Egymaga kiszabadította mind a 12 ketrecben megtalálható majmot, akik ennek hatására megőrültek, és hát kezdődését veszi az újabb mészállás, és mint látható itt a kínaiok már annyira megijedtek a jószágtól, hogy hát RPG-vel is felfegyverkeztek, úgyhogy hölgyeim és uraim, készüljetek fel, mert a következő epizódban el fog szabadulni a pokol, de hát addig is a viszontlátásra!